Erős Váram Istenünk, szeretettel köszöntök mindenkit, aki ezt a felvételt nézi meg ezzel a mai bibliaórával kapcsolatban. A 2025. november 4-én vagyunk együtt, és a mai igével kapcsolatban fogom elmondani mindazt, amit most fontosnak tartok, hát aztán utána majd már a felvételen kívül fogunk beszélgetni arról, hogy kiben milyen gondolatok fogalmazódtak még meg azon kívül, amit én most elmondok. Hát nézzük. A Pál apostolnak a római leveléből áll előttünk egy szakasz, és hát amikor a római levél áll előttünk, akkor kicsit történelmezünk, és picit visszatekintünk a római birodalomra és annak a működésére, mert ahhoz, hogy megértsük, hogy az első olvasóinak, a levél első olvasóinak mit jelenthetett mindaz, amit Pál írt, ezért egy picit megpróbálunk belehelyezkedni az ő helyzetükbe. Ezért is fontos, hogy egy picit a történelemre is figyeljünk. Mutattam már ezt a festményt, akik már többször voltak bibliaórán, emlékezhetnek erre. A Rómáról egy középkori ábrázolás, igazából egyáltalán nem jelentős a festőművész, aki ezt készítette, úgyhogy nem is ez a fontos, hanem inkább az, hogy egy kicsit képet kapjunk a római, akkori római világról, az ottani gondolkodásról. Ugye a római birodalom a görög birodalomra épült, és hát a görög birodalomnak a maradványa terjeszkedett tovább. Ezért fontos egy picit látnunk azt, hogy Görögország ugye a Krisztus előtti 4. századtól kezdve vált egy hatalmas birodalommá, és hát természetesen itt Nagy Sándornak a nevét meg kell említeni, aki a legnagyobb hódító volt, és az ő idejében ért el a legnagyobb terjedelmét a görög birodalom. Egészen Indiáig eljutott, de hát nagyon fiatalon meghalt, és hogyha nem ez történt volna vele, akkor nem tudjuk, hogy még meddig jutott volna el. Minden esetre egy nagyon nagy hódító volt, és a görög birodalomnak a megerősítője. A görög birodalom hanyatlását követően a rómaiak vették át a hatalmat, és hát azért történelmi tanulmányainkban elég sokat tudunk ezekről az államokról, ezeknek a működéséről. Ugye az ókori görögöknél fogalmazódott meg először a demokrácia, mint fogalom, az ókori görögöknél városállamok voltak. Ebből a római hatalom megtartotta a demokráciának egy egészen sajátos formáját, hiszen mindig volt egy császár, és a császár tulajdonképpen egy teljhatalmú, autoritár uralkodó volt, de volt szenátus, és fenntartották valamilyen módon a nép képviseletének a gyakorlatát, szándékosan nem úgy fogalmazok, hogy a látszatát, bár néha valóban csak látszatról volt szó. Szóval, hogy volt egyfajta működése ennek a hatalomnak, és hát egy terjeszkedő, hódító hatalom volt. Tudjuk, hogy az egész mediterrán medencét elfoglalták, az észak-nyugati irányban a Brit-szigetekig jutottak el, északi irányban a mai Benelux államok, Németország vonaláig, illetve hát tudjuk azt, hogy a Pannónia provinciája is volt a római birodalomnak. A délkeleti oldalon ugye ott volt Palesztina, és hát nyilván itt a különböző bibliai történetek kapcsán ez az, ami fontos számunkra, illetve hát Észak-Afrikát is teljes mértékben elfoglalták, úgyhogy tényleg egy nagyon nagy kiterjedésű birodalomról beszélünk. Azért szükséges beszélnünk a görög-római mitológiáról, mert hogy ez volt az a hitvilág, ami körülvette a kereszténységet. És ez a hitvilág volt az, ahonnan érkeztek az úgynevezett pogányokból lett, vagy hát nem zsidókból lett keresztények. És hát persze szintén vannak ugye erről különböző történelemmel kapcsolatos emlékeink, hogy akkor ez hogy is volt abban az időben, mint is volt. De az a fontos most számunkra, hogy
ahogyan elfoglalták az egyes területeket, a görögök is, majd később a rómaiak, annak a területnek a hitvilágát integrálták a saját hitvilágukba. Tehát ez egy akkora nagy, hát hogy mondjuk szépen ezt, majdnem azt mondtam, hogy katyvasz, de természetesen szépen mondjuk, és ez nem a szép kifejezés volt. Szóval egy akkora nagy keveredés volt ott, hogy tulajdonképpen ahogyan integrálták ezeket a vallásokat, ennek nem volt semmilyen szabályrendszere, nem volt semmilyen központosított vallás, gyakorlás, de például maga a császár is egy istenség volt, ugye ezt az egyiptomiaktól vették át, és hát például kötelező volt mindenkinek néhány római istenséget, elsősorban a császárt tisztelnie. Szóval, hogy nagyon-nagyon furcsa és nagyon érdekes környezet volt ez, és hát integrálták volna ők a zsidóknak a vallását is, az ószövetségi gondolkodást, de hát az annyira távol állt mindentől, amit a görög, majd később a római mitológia képviselt, hogy ennek igazából hát nem nagyon maradt helye. Bár tudjuk azt, hogy Pál akkor, amikor Athénban járt, akkor, és az athéni filozófusokkal, bölcsekkel vitázott, akkor említi azt, hogy talált egy olyan oltárt, amit az ismeretlen Istennek szenteltek. Tehát, hogy tulajdonképpen ugye Pál ebbe bele magyarázza, most így fogalmazok azt, hogy itt az Ószövetség kinyilatkoztatott Istenére gondolhattak, de rossz irányban nem rá gondoltak, hanem az ő gondolkodásuk azt mondta, hogy hát lehet, hogy van olyan istenség, amiről mi nem tudunk, akit mi nem ismerünk, biztos, ami biztos, neki is építünk egy oltárt, nehogy valami baj legyen belőle. Szóval egy ilyen nagyon babonás és nagyon-nagyon konfúz, összezavart gondolkodás volt ez, és ez volt a környezet. Tehát, hogy most nem az a kérdés, hogy nekünk erről ma mi a véleményünk, az sem volt kérdés, hogy az akkori keresztényeknek mi a véleménye erről, mert hogy ez volt az a gondolkodás, ami körülvette őket. A keresztény közösség, most már Róma városáról beszélek, ugye Róma volt a főváros, és hát ott aztán nagyon koncentráltan megjelent mindaz, amiről eddig beszéltem, és ezen kívül még sok minden más is, ami hát mondjuk úgy, hogy a keresztény gondolkodással szembe helyezkedik. És ebben a közegben, ebben a környezetben kellett a keresztény közösségnek először is megszületnie, aztán utána fennmaradnia. Na de hogyan is született ez a keresztény közösség? Ugye, hát ma is a katolikus testvéreink azért tekintik Rómát az egyház központjának, mert hogy Péter apostolra vezetik vissza ennek a gyülekezetnek az alapítását, és hát nagyon erős a katolikus gondolkodásban ez a hagyomány, és hát a Róma püspökét, a pápát Péter közvetlen utódjának tekintik ebben a formában. Hát ugye ez is sántít azért egy kicsit, de Péternek mégiscsak volt köze ahhoz, hogy ez a keresztény közösség ott megalakuljon. De nem úgy, ahogyan a római katolikus testvéreink gondolják, az apostoli hagyományokat bemutató őskeresztény iratok alapján, hanem úgy, hogy akkor, amikor Péternek a pünkösdi beszéde volt az apostolok cselekedeteiről szóló könyv második részében olvassuk ezt, akkor ugye azt olvassuk, hogy a zsidó ünnepen részt vettek zsidók a birodalom minden szegletéből szinte. Többek között rómaiak is voltak ott. És ezek az emberek hallották Péternek a beszédét, megtértek, megkeresztelkedtek, majd utána hazatértek, és otthon megalakították a keresztény közösséget. Tehát ez az, amire hozzávetőleges biztonsággal mondhatjuk azt, hogy így történt a dolog. Ez is csak közvetetten igazolható, viszont sokkal erősebben, mint a római katolikus hagyomány. Szóval
így született meg a római keresztény gyülekezet, hogy nem apostol alapította, nem Péter, nem Pál, hanem ők maguk alakultak meg, ha szabad így fogalmazni, Péter apostolnak a jeruzsálemi pünkösdi beszédegyben. Na most nem tudunk arról, hogy Pálon kívül más meglátogatta volna őket. De Pál is csak élete alkonyán jut el Rómába, akkor, amikor már tulajdonképpen hát ugye vélhetően kivégezték, de ugye ezt se tudjuk 100%-os biztonsággal állítani. Azt viszont igen, hogy egy börtönbüntetést szenvedett előtte. Tehát ő akkor, amikor megérkezett, akkor Rómában, akkor már fogolyként érkezett meg. Először házi őrizetbe került, és aztán börtönbe. És tulajdonképpen, amikor ő házi őrizetben volt, akkor találkozott az ottani keresztényekkel. Tehát más információnk Róma gyülekezetével kapcsolatban nincsen. Aztán fontos az, hogy Claudius császárnak volt egy rendelete, amikor Claudius császár a kenyeret és cirkuszt a népnek politikusi gondolkodásnak a jegyében a zsidókat kiutasította a városból. Ekkor a gyülekezet ugye már létezett, és a gyülekezetnek voltak zsidókból lett keresztény tagjai, és nem zsidókból lett keresztény tagjai. A kiutasítás minden zsidónak szólt, tehát nem csak a zsidó vallást gyakorlók, hanem minden zsidó, és minden zsidót elért Claudiusnak ez a rendelete. Tehát a keresztény közösség egy része az kiutasításra került a városból. Aztán később Néró császár visszavonta ezt a rendeletet, és ekkor visszatérhettek. És ekkor jött elő nagyon intenzíven az a feszültség, ami nem csak Rómában, hanem gyakorlatilag minden Izraelen kívüli keresztény közösségben jelen volt. Ez pedig arról szólt, hogy az ószövetségi hagyományt mennyire kell integrálni az újszövetségi közösségbe. Vagyis ahhoz, hogy valaki keresztény legyen, ahhoz előtte a zsidó vallást föl kell levennie, vagy sem. Teológiailag a törvényt meg kell tartania, hogy utána számára életújító erővé váljék az evangélium üzenete. És Pál apostol nagyon sok levelében erre reagált, a római levélben pedig különösen. A feszültség tehát abból adódott, hogy akkor, amikor a zsidókat kitelepítették Róma városából, akkor a nem zsidókból megmaradt keresztény közösség elkezdte ezt a kérdést, az Ószövetségnek a megtartásának a kérdését háttérbe szorítani, és már úgy éltek, hogy ez egyáltalán nem volt kérdés számukra, amikor Néró visszavonta a rendeletet, és visszatérhettek a zsidókból lett keresztények a közösségbe. És hát akkor ők jöttek azzal, amikvel hát elmentek, mert hát nyilván nekik születésük és a családpályuk nyomán fontos volt az, hogy ők zsidók, és kezdték újra feszegetni a kérdést, és hát a nem zsidókból lett keresztények pedig azt mondták, hogy gyerekek, hát ezen mi már túl vagyunk, miért kell ezt újra elővenni? És hát más levelekkel kapcsolatban elmondtam azt, hogy egyébként meg volt egy Palesztinából érkező nyomás is, ugyanis minél inkább megerősödtek a történelmi Izrael területén kívüli keresztény közösségek, annál inkább kezdte elveszíteni a jelentőségét a jeruzsálemi gyülekezet. És később, ugye itt még nem ez van, de később, amikor meg megerősödnek a zélóták,
és végül egy felkelés és polgárháborús helyzet alakul ki, aminek ugye aztán nyomán megérkezünk oda, hogy Titus császár, Vespasianusnak a fia, ugye ez már később volt, tehát nem abban az időszakban, amiről most beszélünk, tehát Titus a későbbi császár, Vespasianus császárnak a fiaként, akkor még hadvezérként bevonul Palesztina területére, és többek között lerombolja a jeruzsálemi templomot Krisztus után 70-ben. Tehát elkezdte egyre inkább elveszíteni a jelentőségét a jeruzsálemi közösség, ezért elindítottak egy olyan tanítást a kereszténységen belül, Jeruzsálemből, hogy, hogy, hogy zsidónak kell lennie először annak, aki keresztényé akar válni. Szóval ez volt a feszültségnek a háttere és az alapja, akkor még nem ilyen szervezetformában, de a zsidókban az identitásuk miatt nagyon intenzíven benne volt ez a gondolkodás. Pál terve az volt, hogy ebben az időszakban, amikor ez a feszültség ott kulminálódott, akkor elmegy Rómába, meglátogatja őket azért, hogy a békesség, a békesség eszköze legyen közöttük, és hát egyébként is fontosnak tartotta, hogy a fővárosba is eljösszön. Azonban, hát nem egészen így történt. Na nézzük, hogyan is. Levél háttere és jelentősége. Pál Korintusban van, amikor tervezi a látogatást, de közben jön valami, egész pontosan az, hogy neki vissza kell mennie Jeruzsálembe, és ezért nem jut el akkor Rómába. Viszont amikor visszatér Jeruzsálembe, akkor őt ott már letartóztatják, ki akarják végezni, és akkor előveszi az aduász kártyáját, ugyanis az ő édesapja római polgár volt, ami azt jelentette, hogy kiváltságokat élvezett, és az édesapjának a római polgárságát örökölte ő. A római polgárnak pedig joga van ahhoz, hogy az ügyében a császár személyesen döntsön. És ő ezt kérte, hogy a császár döntsön az ő kérdésében, ezért nem végezték ki őt Jeruzsálemben, hanem hajóra tették, és elvitték Rómába, és akkor következett a házi őrizet, és aztán utána a börtön, és utána véletlenül a kivégzése. Tehát most még Korintusban van, tervezi a látogatást, de végül nem jut el oda. Tervezi a látogatást, és előtte levelet ír Krisztus után 57 és 58 telén. Ezt egészen pontosan le tudjuk vezetni, hogy miért pont akkor történt, ezt én most nem fogom elmondani. A különböző összefüggések alapján, meg a levélnek a különböző részletei alapján rakták össze a Biblia kutatók azt, hogy miért pont ebben az időszakban. Mert nekünk most sokkal fontosabb az, hogy kinek írja ezt a levelet, és miért írja ezt a levelet. Ugyanis elküldi ezt a levelet a rómaiaknak, de és ugye a levél részben reakció a rómaiak helyzetére, viszont ez elsősorban egy teológiai mű, és nem egy levél. Tehát mondjuk úgy, hogy a mai korban talán ez úgy néz neki, hogy írok egy e-mailt valakinek, amiben reagálok egy konkrét helyzetre, akár ennek személyes hangja is lehet, ez mit tudom én, 15 mondat, most csak mondtam valamit, és mellékelve elküldök egy dokumentumot, egy sokkal alaposabb, részletesebb dokumentumot, hogy nézd, egyébként én most ezzel foglalkozom. Ekkor ugye az e-mail mellékleteként megy ez a dokumentum. Abban az időben viszont nem csak elektronikus levelezés nem volt, hanem erre igazából olyan mód sem volt. Szóval a teológiai gondolkodásának az írásos összefoglalásához hozzá szerkeszti a rómaiaknak szóló üzenetét.
A teológiai mű, ezt Pál evangéliumaként is szokták emlegetni, és a római levélre utalnak a kutatók. Minden benne van, ami Pál szerint fontos a keresztény gondolkodás szempontjából és a keresztény hit szempontjából. Minden benne van, ami igazán lényeges. Tulajdonképpen ez egy igehirdetés, Habakuk próféta könyvének az egyik verse, a második fejezet 4. verse alapján. Az igaz ember hite által él. És hát tulajdonképpen ugye rögtön a levél elején ezt a mondatot idézi Habakuk prófétától, és aztán végig ez a gondolat a vezérfonala annak, amiről a későbbiekben szó van. Az ószövetségi idézet miatt a levélnek a központi gondolata az a megigazulás kérdése. Hogyan válhatok igaz emberré, és az igaz ember, ugye ószövetségi értelemben, az, akit Isten igaznak fogad el, az, aki tulajdonképpen részese az üdvösségnek. Aki, egyszerűen fogalmazok, a mennyországba jut. És a megigazulásnak nagyon sok formáját próbálták a zsidók, ugye rengeteg áldozatot mutattak be azért, hogy fú, akkor ők nagyon meg akarják tartani a törvényeket, és akkor ebből lett egy csomó külsőség, aminek igazából mögöttes tartalma már nem volt. Ugye ma is él egyébként az a teológiai gondolat zsidó testvéreink körében, amely szerint, ha egyszerre a világon minden zsidó, értsd, Ábrahámtól származó ember, minden zsidó egyszerre megtartaná a 10 parancsolatot, akkor eljönne a messiás. És ott vége van a földi szenvedésnek, és átlépünk az örök boldogságban. Hát ezért is botránkoznak meg a zsidók Názáretben, akkor, amikor Jézus Ézsaiás próféta könyvéből olvas fel nekik, és azt mondja, utána a felolvasást követően, ma teljesedett be az írás a fületek hallatára. Az írás beteljesedése az tulajdonképpen az üdvösség, az üdv történet földi részének a végét jelenti. És teológiai értelemben mi keresztény emberek erre így is tekintünk, hogy Jézussal valami új kezdődött, de hát ez a zsidók számára értelmezhetetlen az Ószövetség alapján. Szóval ezért fontos számára a megigazulás kérdése, mert hogy, és ez a levélnek a központi üzenete, hogy ez a megigazulás, ez nem a törvény megtartásából, hanem Krisztus által történik meg, tehát nem az ember cselekvése, hanem az Isten cselekvése, és ez nagyon-nagyon fontos különbség. Tehát nem az ember cselekvése, hanem Isten cselekvése. És akkor itt utalok vissza arra a feszültségre, ami a római gyülekezetben megvolt, és ezért kellett részben reagálnia ebben a levélben az apostolnak a római helyzetre, hogy a zsidókból és nem zsidókból lett keresztények között milyen feszültség jött létre. De ugye ez a feszültség más gyülekezetekben is megvolt, tehát ezért Pál több levelében beszél erről a kérdésről. Azért beszél róla, mert hogy ez foglalkoztatta a gyülekezeteket. Ez egy belső, egymás közötti rendkívül fontos kérdés volt. Akkor még nem az volt a fontos, hogy nem tudom, hány négyzetméter vakolatot újítunk fel a templom oldalán, bocsánat a egyszerűsítésért, hanem az volt a fontos, hogy én Krisztus követőjeként hogyan válhatok igaz emberré. Mit jelent számomra az, hogy Krisztus megváltott engem? Ez volt az akkori embereknek a központi gondolata, és ezért is fontos, hogy ma elevenítsük ezt fel, mert nyilván a 2 évezred alatt, ami azóta eltelt, sok más kérdés is előkerült, és olykor hajlamosak vagyunk a fókuszunkat egy picit máshova vinni a lényeg helyett. És hát természetesen itt a reformációt követő napokban idehozom Luthert, aki számára ugye
római levél volt a legfontosabb irat tulajdonképpen a Szentírás iratai közül, és hát pontosan a római levél volt az, ami az ő gondolkodását elindította abba az irányba, amelynek a nyomán aztán végül megszületett a 95 tétel, és elindult a reformációnak a folyamata. Viszont nem Luther volt az első, aki rendkívüli jelentőséget tulajdonított ennek a levélnek. Augustinus, vagy ha másképp mondjuk Szent Ágoston volt az, aki számára nagyon fontos volt ez a levél. Ugye Ágoston rendi szerzetes volt Luther, tehát számára Augustinus egy olyan iránytű volt a Szentírás értelmezésében, ami megkérdőjelezhetetlen. És ha nem lett volna Augustinus, akkor Luther Márton sem lett volna Ágostonos szerzetes, és nem fedezte volna fel ezeket az összefüggéseket, és a reformáció nem indult volna el. Megfordítom, mivel Augustinus a római levélben fölismerte ezt a rendkívül fontos gondolatot, ezért Luther számára is ez fontossá vált, és így indulhatott el a reformáció, amelynek nyomán mi ma itt vagyunk, és együtt gondolkodunk. És akkor felolvasom a mai szakaszunkat, a 13. fejezet első 7 versét. Minden lélek engedelmeskedjék a felettes hatalmaknak, mert nincs hatalom mástól, mint Istentől, ami hatalom pedig van, Istentől rendeltetett. Aki tehát nem engedelmeskedik a hatalomnak, az Isten rendelkezésével fordul szemben. Akik pedig szembefordulnak vele, azok maguknak köszönhetik ítéletüket, mert nem a jó cselekedet miatt kell félni az elöljáróktól, hanem a rossz miatt. Azt akarod, hogy ne kelljen félned a hatalomtól? Tedd a jót, és dicséretet kapsz tőle, mert Isten szolgálja ő neked a jó elősegítésére. Ha azonban a rosszat teszed, akkor félj, mert nem ok nélkül viseli a kardot, hiszen ő Isten szolgálja, aki az ő haragját hajtja végre azon, aki a rosszat teszi. Ezért tehát engedelmeskedni kell nem csak a harag miatt, hanem a lelkiismeret miatt is. Hiszen adót is azért fizettek, mert ők Isten szolgái, akik éppen ebben a szolgálatban fáradoznak. Adjátok meg mindenkinek, amivel tartoztok, akinek az adóval, annak az adót, akinek a vámmal, annak a vámot, akinek a félelemmel, annak a félelmet, akinek pedig a tisztelettel, annak a tiszteletet. Ezekben a versekben az apostol a földi elöljárók és hatalmasságok iránti tiszteletről beszél, ami egy kicsit azért furcsa nekünk meg távoli. Éppen ezért is fontos a kontextus, fontosak a szavak, amelyek itt megfogalmazásra kerülnek, és fontos az, hogy milyen konklúziókat vonunk le ezekből. Palesztinában ugye ott van a lázadó zsidóság, és a keresztények ugye a zsidóktól is és az állam részéről is már üldöztetéseket szenvednek. A császári rendelet, a Claudiusnak a rendelete éppen ezért is fontos, hiszen akkor, amikor kirekeszti őket Róma városából, az csak olaj a tűzre, és még inkább lázadóvá válnak, és még inkább megerősödnek a radikális zélóták, akik aztán ugye kirobbantják a felkelést, aminek aztán a vége az, hogy a római államhatalom lesújt, és hát nagyon-nagyon szigorú büntetést kapnak mindazok, akik ebben részt vettek. Hát persze kivégzik őket, de hogy még ennél is összetettebb a kérdés. És ebben a helyzetben, ebben az időszakban mondja ezeket, vagy írja ezeket a mondatokat Pál, hogy engedelmeskedjetek a felsőbbségnek, meg hogy ők Isten szolgái. Hát hogy? Azok, akik itt elnyomják a mi népünket, azok, akik itt mindenféle szenvedést okoznak nekünk. Meg hát egyébként is ugye egy hódító hatalom volt az, ami elfoglalta az országukat, és tulajdonképpen a Palesztina tartomány az egy részévé vált
a római birodalomnak. Hát hol van az az ígéret, amit Ábrahám kapott Istentől, hogy neked és utódaidnak adom azt a földet, amit most mutatok neked. Ezért a zsidóságban ez egy rendkívüli, hogy mondjam, ellenállást váltott ki, de a keresztény gyülekezeteknek a többi része, azok, akik nem zsidók, hát ők is leigázott nemzetek voltak. És hát rajtuk is uralkodtak a rómaiak. És hát ugye ez a római uralkodás azért ez egy eléggé, hogy mondjam, hát egy ilyen terror államot tartott fent tulajdonképpen a római birodalom, ahol hát ugye nem volt külön rendőrség, hanem a katonaság volt az, akik mindent intézhettek, és mindent intéztek is, és gyakorlatilag a katonaság állandó félelemben tartotta azokat az embereket, akik a leigázott területeken éltek. És akkor Pál azt írja, hogy engedelmeskedjetek neki, fizessetek adót, meg vámot, meg hogy ők Isten szolgái, meg Isten eszközei. Hát hogy? Teszik fel a kérdést, ugye, a levélnek az első olvasói. A római gyülekezetben ráadásul tehát a zsidók, ők ellenségként tekintettek mindenkire. Azokra is, akik egyébként nem a római, akik szintén leigázottjai voltak a római birodalomnak. A Rómában azért volt ez különleges, mert hogy a gyülekezetnek a nem zsidókból lett tagjai, pogányokból lett tagjai, azok meg kifejezetten rómaiak voltak. Tehát a római államhatalomnak a képviselői, még ha akkor is, hogyha egy kereskedő volt, vagy egy kézműves, vagy nem tudom, tehát valami szakember, akkor is római volt. És ők váltak vezetőkké a gyülekezetben, akkor, amikor Claudius kiutasította a zsidókat. És amikor visszatértek a zsidók, akkor ez még inkább feszülté tette a helyzetüket. Ráadásul, ugye említettem már a judaista tévtanítást, ami ez akkor még nem szervezetten működött, de már működött, és hát ott volt az egyébként gnosztikus és szinkretista gondolkodás is, ami ugye a szinkretista az, ami integrálni akarta a kereszténységet is a római mitológiába, ahol minden mindennel összekeverhető, és mindennek megvan a maga helye. Az ismeretlen Istentől kezdve egészen nem tudom, még a tűzhelynek is volt, a házi tűzhelynek is volt istene. Viccesen szoktam mondani, hogy volt a rendszerváltás óta eltelt időszakban Magyarországnak olyan egyházi törvénye, ahol akár a Szent Kiskanál egyházát is létre lehetett volna hozni. 10 embernek a nyilatkozata kellett ahhoz, hogy ők hisznek a Szent Kiskanálban. Ezt a nyilatkozat, hogy ezt az iratot be kellett adni a bíróságra, és akkor a bíróság bejegyezte idézőjel egyháznak a Szent Kiskanál egyházat. Ugye hát ma már teljesen más ez, ugye az elmúlt 15 évben azért, vagy hát éppen már 15 évvel ezelőtt ezt megváltoztatták, és most már azok az egyházak, akik hát, hogy mondjam, keresztény szempontból is egyházaknak tekinthetők, még akkor is, hogyha nem keresztények. No, szóval, hogy ez volt az a szinkretizmus, ami mondom, itt csak ilyen 20.-21. századi jelzést akartam adni, hogy ez azért annyira nem távoli most sem. A gnosztikus, az meg hát ugye úgy működtek, mint a Scientology vagy Scientology egyház, ahol ugye azt mondták, hogy hát ismereteket kell megszerezni, és Jézussal kapcsolatban minél magasabb ismeret szintre jut valaki az elméjében, annál közelebb kerül Istenhez, és hát van egy abszolút szint, amit hogyha valaki elér, akkor ő már biztos, hogy bejut a mennyországban. Tehát itt is érezzük azért, hogy itt mi ezzel a probléma. Itt nem az a fontos, hogy Krisztus mit tett, hanem az, hogy az ember mit gondol erről, és hát nyilván ez a keresztény tanítással teljesen ellentétes. A levélen belül ez a szakasz, ami a hatalmasságoknak a való engedelmességre figyelmeztet, a gyakorlati keresztény élet alapelvei között szerepel. Tehát azt mondja,
hogy aki Krisztus igazi, hűséges követője, az a mindenkori államhatalomnak engedelmeskedik. És hát nyilván Magyarországgal kapcsolatban sokan sokféle dolgot elmondanak, de mármint most, de nem is ezt szeretném mondani, inkább azt mondom, hogy hát képzeljük el ezt mondjuk a 1950-es években. Vagy képzeljük el ezt a második világháború idején, meg azt megelőzően a náci Németországban. Vagy képzeljük el ezt egy muszlim államban, ahol keresztény emberek élnek, és a muszlim állam üldözi a kereszténységet. Azért vannak ilyenek szép számmal. Képzeljük el ezt Észak-Koreában, ahol ha valaki egy Bibliát birtokol, az a jó eset, hogyha élete végéig börtönbe zárják őt és a családját is, beleértve a gyerekeit, a kiskorúakat is. A rosszabb esetben ki is végzik. Tehát, hogy és ott is érvényes, mert hát nem mondhatjuk azt, hogy a Biblia bármelyik szava bármilyen helyzetben nem érvényes, igaz? Szóval sok kérdést tesz föl és fogalmaz meg bennünk ez a gondolatsor. A megelőző szakaszban a békességről van szó, a bosszúról való lemondásról, ugye megint helyezzük magunkat egy picit 2000 évvel korábbra, meg az ószövetségi gondolkodásban, amikor a bosszú az nagyon-nagyon fontos dolog, meg kell bosszulni azt, hogyha valaki rosszat tesz ellenem. Szemet szemért, fogad fogért, ugye ismerik ezt a mózesi törvényt. Hát ehhez képest meg bosszúról való lemondásról beszél az apostol. Meg a gonoszságnak a jóval való legyőzéséről. Szóval nagyon-nagyon, mondjuk így meredek kérdéseket feszeget, és ez nem elsősorban a rómaiaknak szól, itt ebben a levélben eredetileg igen, de hogy Pál apostolnak ez a teológiai gondolkodása. És azt mondja, rómaiak, ti most egy extrém helyzetben vagytok, de vegyétek tudomásul, hogy vagy így követitek Krisztust, vagy sehogy. És akkor nyilván ez majd a mi életünk szempontjából is egy nagy érdekes kérdés lesz, hogy akkor, amikor olyan helyzetben kerülünk, amikor, és most nem csak a felsőbbség iránti tiszteletről beszélek, hanem hogyha olyan helyzetbe kerülünk az életünk folyamán, amikor, hát mondjuk úgy, hogy nehéz nekünk krisztusi módon reagálni, akkor mi van? A felolvasott szakaszt követő szakaszban pedig az egyetemes szeretet közösségről beszél. Tehát még egyszer, békességről, bosszúról való lemondás, a gonoszság jóval való legyőzése, utána jön a felsőbbség iránti engedelmesség, majd az egyetemes szeretet közösség, vagyis a szerest felebarátodat, mint önmagadat általános tanításának a páli értelmezésére. Tehát ebbe illeszti bele, és ez most nagyon fontos a kontextus szempontjából látnunk ezt az ívet. Van néhány szó, amit itt most még ki akarok emelni, most már csak röviden, mert kicsit eltelt az időnk. Hypotásszó, ez az aláveti magát, elismeri valakinek a tekintélyét, ez ezt jelenti. Tehát alávetni magam a felsőbbség akaratának. Aztán a következő, ugye itt az Istentől rendeltettek, ez nem egy statikus állapot, hanem egy dinamikus viszony. Mármint az Istentől való rendelés, tehát az Isten és az ő rendeltje közötti kapcsolat. És akkor egy Kim Jong-unra gondoljunk, hogy vajon milyen kapcsolata van az Istennel. Vagy egy Sztálinra gondoljunk, vagy egy Hitlerre gondoljunk, vajon milyen kapcsolata volt az Istennel. Szóval így érdemes feltenni ezeket a kérdéseket, hogy és ez nem statikus állapot, hanem dinamikus viszony, és tulajdonképpen arról beszél az apostol, hogy ezek az emberek nem tudnak róla, és akkor megint mondom ezeket a Kim Jong-unt, meg a Sztálint, meg a Hitlert, ők nem tudnak arról, hogy ők Isten eszközei, de a történelem urának ők mégis az eszközei. És a szembefordulásról pedig
vagy szembefordulással kapcsolatban pedig Jézusnak az adófizetésre való felszólítására utal. Ugye itt visszaköszön a szövegben ez az adófizetős dolog. Tehát Jézus maga is azt mondta, adjátok meg a császárnak, ami a császáré, és Istennek, ami az Isteni. Ez nem sorrend, figyelem, tehát hogy nem először a császárnak, utána az Istennek, hanem egy mellé rendelt viszony, ami azért is nagyon furcsa nekünk, mert hogy Istennel egy szintre hozza ebből a szempontból a vezetőt. Vajon a vezető az egy ilyen ember? Nem, de Istennek egy nagyon fontos eszköze. Miért? Mert nagyon sok embernek az életére hatással van. És tulajdonképpen a későbbi teológiai gondolkodás, amelyik azt mondja, hogy Isten megengedi, hogy a történelem folyamán történjenek rossz dolgok, ebben nyilván mindig emberek az eszközök, akkor tulajdonképpen az ő akarata valósul meg. Mert valamiért azt gondolja, és hát kik vagyunk mi emberek, hogy megkérdőjelezzük őt, valamiért azt gondolja, hogy erre szükség van. Akkor is, ha mi nem értjük. Akkor is, ha mi másképp gondoljuk. Akkor is, hogyha mi másképp gondolkodunk az Istenről. Hát hogy engedhette meg az Isten, hogy egy Hitler olyan pozícióba kerüljön, amiben bekerül, de mégis megengedte, mert ha nem engedte volna meg, akkor Hitler nem került volna soha ebbe a pozícióba. Tehát, hogy így érdemes gondolkodni erről, és Pál tulajdonképpen itt ezeket a gondolatokat fejtegeti. Aztán benne van az, hogy félni a hatalomtól. Ugye az utolsó mondatok voltak, ahol a félelmet is említi ismét, tehát kiemeli, engedelmesség mellett többek között a félelmet. Félni kell, félelemben kell nekem élni? Hát ez a 21. századi gondolkodásunk, és alapvetően a keresztény gondolkodásunktól egy kicsit távolinak tűnik. De fontos az, hogy mindez a bábeli anarchia következménye, a bábeli anarchia helyett egy világi rendnek a fenntartása. És akkor most a pálapostoli értelmezés mellett fontos Lutherre tekintenünk. Ugye Luthernek és Calvinnak nagyon sok mindenben eltért a gondolkodása, itt most a reformációs közös ünneplésekre is gondolok, ami számomra mindig egy nagy kérdés. Nyilván tehát én tudok együtt gondolkodni, akár együtt ünnepelni is különböző álláspontot képviselő emberekkel, csak hogy az, amit Calvin csinált, az nagyon-nagyon különbözik attól, amit Luther gondolt. És például az államhatalommal kapcsolatban is teljesen másként gondolkodtak. Calvin tulajdonképpen azt mondja, hogy akkor kell együttműködni a hatalommal, hogyha a hatalom együttműködik velünk. Hogyha szeret minket. Ha nem szeret minket, akkor mi sem szeretjük a hatalmat. És ezért is van, ugye a saját történelmünket, hogyha megnézzük, a Rákóczi szabadságharc például egy nagy példája ennek, ezért is van az, hogy a református gondolkodás az sokkal könnyebben vállal fel különböző akár tettleges konfliktust, míg a luteránus gondolkodás, a lutheri gondolkodás az sokkal inkább az együttműködésre teszi a hangsúlyt, és ez egy nagyon fontos különbség. Tehát a félni a hatalomtól, az tulajdonképpen, még egyszer mondom, a bábeli zűrzavar, anarchia helyett az a világi rendnek a megfogalmazása. És akkor ugye a felsőbbség az Isten szolgája. És hát a szolgát azt, ha visszafordítjuk görögre, akkor ilyet találunk, hogy diakonosz. Ezt a szót használja egyébként Pál. Diakonosz. Diakónus. Az, aki a vezető, az diakónus. Lehetne még a leitorgosz is, az a liturgia kifejezésre utal, de hát ugye itt alapvetően nem erről van szó, de diakónus, tehát aki Isten akaratát végrehajtja a világban. Kardviselés, ugye itt is erről is beszél az apostol,
Isten haragjának a végrehajtásáról szól, ami megint csak nagyon furcsa számunkra, keresztény emberek számára. Ezért hoztam ide ezt a másik fogalmat, a rendfenntartás fogalmát, ami azért már sokkal inkább befogadható számunkra is. Szüneidészé, ez a lelkiismeret, ugye itt ez is különös hangsúlyt és szerepet kap a felolvasott igében. Itt egy olyan közös tudásra és érzésre kell gondolni, ami minden emberben valahol működik. Hát persze vannak lelkiismeretlen emberek, tudjuk ezt, vagy hát van erről egyfajta tapasztalatunk, illetve könnyen dobálózunk ezzel a szóval, viszont itt is arra kell gondolni, hogy megtettem-e mindent én magam, mielőtt bárkit, akár egy állami vezetőt valamilyen kritikával illetnék. És akkor itt megint az adófizetés Jézus szavai, de itt szavaira utal, de itt csak egyetlen példaként hozza sok más példa mellett. És adjátok meg, ugye ez is Jézusnak a szava, adjátok meg, ez a törvénytisztelő magatartásra inti az olvasóit az apostol. Akkor végül Pál és maga Jézus nem szervilizmust hirdet, hanem Isten jó rendjének a megtartását, az evangélium igazságának a terjedéséért. És nekünk, keresztény embereknek ennek alapján kell gondolkodnunk. Tehát nem szervilizmus, amikor kiszolgálom kritikátlanul és feltétlenül a hatalmat, hanem Isten jó rendjének a megtartását, az evangélium igazságának a terjedéséért, ez is fontos, hogy milyen célban. A mai hatalomgyakorlókat lehet kritizálni, pozitív és negatív kritikával illetni, de ez nem írja felül az előző gondolatot. Az alapkérdéseink lehetnek, hogy mit gondolnak rólunk, mármint a hatalom képviselői rólunk, keresztény emberekről. Szolgálja-e, ha igen, hogyan szolgálja a hatalom gondolkodása és cselekvése az evangélium igazságát? És akkor itt nagyon fontos az, hogy én azt gondolom, és ez az én személyes gondolatom ezzel kapcsolatban, amivel lehet vitatkozni, hogy egy keresztény közösség mindig benne él egy másik nagyobb közösségben. És a nagyobb közösségnek vannak világi választott vezetői. És a keresztény közösségnek az együttműködésre kell törekednie a nagyobb közösséggel és annak választott vezetőivel. Miért? Mert itt az első bekezdésben az evangélium igazságának a terjedéséért kell ezt tenni. Kis személyes kitérő, ugye a 15. kerületben a városvezetés ugye a demokratikus koalíciónak a szoraiból kerül ki. Most én a pirisi szolgálatom kapcsán hát mondjuk így egy nemzeti radikális polgármesterrel és képviselőtestülettel találkozom. Ha szabad ennyit megosztanom, egyik politikai tömörülésnek sem vagyok a szavazója. Ez az én személyes indítatásom, de nem ez a kérdés. Hanem az, hogy nekem a gyülekezet lelkészeként mind a kettővel együtt kell működnöm, és ezt meg is beszéltem 15. kerületi polgármesterrel is, meg a pirisi polgármesterrel is, hogy teljesen mindegy, hogy én politikailag mit gondolok az ő tevékenységéről, és nyilván akkor, amikor bemegyek a szavazó fülkébe, akkor én is behúzom valahova az X-et, de nem szabad erre a szinten süllyedni, így fogalmazok, egy keresztény közösségnek, mert nekünk az evangélium igazságának a terjedése a fontos. És azzal kell együttműködni, akit éppen a nagyobb közeg, akik körülvesznek minket, ebbe a székbe ültetett. És hát nyilván itt az országra is lehet gondolni, vagy különböző nagyobb egységekre. A lényeg tehát, visszatérve a luteri értelmezéshez, amit mondtam korábban, nekem nem az a célom, hogy olyan ember üljön ott,
aki egyetért velem, hanem nekem az a célom, hogy az az ember, aki ott ül, megértse, hogy én mit szeretnék, és próbáljunk meg együtt dolgozni, együtt gondolkodni. És tulajdonképpen ez szolgálja szerintem az evangélium igazságának a terjedését. Ugye hát vannak történelmi tapasztalatok, és vannak a saját tapasztalataink, és hát ezek azért árnyalják ezt a kérdést. Én most itt a sajátomat megosztottam ezzel kapcsolatban. És végül az államhatalom és az egyház közös lehetőségei, ugye erre is utaltam már, nem úgy kell gondolkodni, hogy vannak ők és vagyunk mi. Politikai hatalom, vagy gyülekezet és nem gyülekezet, mert hogy keresztényekként a földi országnak a polgárai is vagyunk. És a földi ország polgáraiként kell megtennünk nekünk mindent azért, hogy hitelesen mutassuk be az evangélium igazságát a minket körülvevőknek. No, hát én ennyit szerettem volna elmondani ezzel az ige szakasszal kapcsolatban, és akkor itt most elbúcsúzom azoktól, akik csupán a felvételt nézték meg, erős vár a mi Istenünk, és a többiekkel pedig majd itt folytatjuk a beszélgetést.